Milyen orvos? Igen. Urológus. Keretnék egy nevet? Persze, csak egy kicsit menjen arrébb. Oké. Legyen szíves. Oda. Még egy kicsit. Akkor uram, hall engem? Jézusom, tegye le a hölgyet. Nincs eszméletlenül az úr. Kicsit Ja, azt hittem, rásegítünk. Dehogy is. Rásegítünk kicsit. Jézus. Épp. Akkor mit csinál? Jobban van? Hall engem? Igen. Kicsit megnézzük a reflexeit. Menjen arrébb, uram. De ön milyen orvos? Jelvényszámom 1863. Főtörzsér orvos. Menjen egy kicsit arrébb. Aha, riasztom a rendőröket krúzslásért. Menjen arrébb. Urat lefektetem még egyszer. Srácok, Sokkal átjuk Mi a másik csinál az oldalra. úr? Vagy élet. Átjuk a másik oldalra. Indulok a 15-ösre. Jobban van. Gyere bátyja, menj. Így látom. Illetőlegesen hanyas a rendőröknek a rádió frekvenciája? Jobban vagy? Valamennyivel. Akkor húzzunk innen a faszomba, mert ránk húzják a rendőröket. Gyere. Aki orvosnak vallja magát és veri a betegeket. Most menekül el, egy bohócmaszkban van, felül fekete ruhában. És veri idebent a sérülteket. És itt van még a kórháza, megpróbálom feltartani. Várjatok meg, gecik, elkapnak a rendőrök. mit csinál? Segítsetek! Segítsetek! Uram, álljon meg! Menekülj, menekülj! Segítség! Álljon meg! Segítség! Futnak utána. Gyerek már, geci! Valaki vegye már fő. Számom. Ó, Lőnek rám. Állj le, ne lövöldözzél. Álljon meg, hátrahúzom jobb és bal kezét! Nem kap el Megragadom. soha. Nem kap el. Leütöttem egy rendőrt, júj! valaki szedje már fit kaszinónál, geci! Engem üldöznek. Egy alakú vagyok. Fut utánam a pali geci, hát értetlen. Hogy kell lefeküdni? Segítsetek. Tudom. Mi? Én nem tudom. Nagy kár. Szerintem megmenekültem. Legnagyobb vagyok. Leütöttem egy rendőrt baseballütővel. Fel tud valaki kapni engem?
Ajajajajajajaj. Itt vagy? Kicsoda? Megyünk Csöves. Ez bátyja. Hova megyünk? Házat rablok. Utána meg nyomatunk bármit. Szép valakit nagyon elszállt, kilőjük?